Hogyan készítsünk madáreleséget? Ilyen kis cuki kis golyócskákat, ami nem golyó, mindegy. A lényeg az, hogy hogyan készítsünk madáreleséget otthon, házilag, olcsón, és ráadásul még szórakoztató is. Ez a videó fog következni. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel és élettel házon kívül és belül, és pont ezért is csinálunk ma madáreleséges kis golyót, nem golyót. Úgyhogy belevágunk, fontos pár dolgot még elmondani. Miért érdemes etetni? Hát gondolom egyrésztről nem nagyon kell ezt elmondani, de közben mégis. Ezek a pici madarak, ugye vannak kisebbek, meg nagyobbak, de lényeg, hogy mindegyik madárka nagyon sok energiát felhasznál arra, hogy túlélje a telet. Tehát, hogyha hideg van, akkor ők fáznak, a fázással eleve már veszítenek a testsúlyukból, és nagyon kevés élelmet találnak, úgyhogy érdemes, csináljunk sok etetést. Ha már elkezdtük viszont, akkor viszont mindenképpen csinálni kell a hideg beköszöntétől a tavaszig. Utána is lehet, de akkor már találnak maguknak amúgy is mindenféle magot, meg ilyesmit. Azt, hogy hogyan készül, azt mindjárt meg fogjuk csinálni, és ha már etetünk, akkor itassunk is, ezt pedig úgy tudjuk megcsinálni, hogy egy ilyen cserépedénybe, ami ilyen lapos edény, beleteszünk egy pár kövecskét, vagy valamit, faágat, és belerakunk vizet. Hogy nem fagy meg? Hát nagyon egyszerű, alárakunk egy nagy cserépedényt, belerakunk minimum egy ilyen nagyobb, széles, vastag gyertyát, és meggyújtjuk, és az melegen fogja tartani a vizet. Most már itt látható csomó minden, hogy mikkel készülök. Ugye ezek a formák, hogyha valaki szeretne így formázgatni, idehoztam mutatóba gyerekkel, jópofa, nekem nincs türelmem hozzá. Szóval kell hozzá ilyen spárga, amit mindjárt elő fogunk venni, és most én mindjárt elmondom, hogy én milyen hibákat követtem el, amiket te ne kövessél el. Szóval, hogy én most egy ilyen nagyobb edénykében, nem ilyenben, de ezt is meg fogom mutatni. Ugye ezt ilyen formával csináltam, és azért nem mutatom meg, mert így néz ki, mert ezt én csak erre használom, tadám. Úgyhogy viszont eszméletlen jó, mert így egyszerűen csak ki lehet belőle szedni, ebbe a hidegben nagyon könnyen és gyorsan meg is dermednek, kihűlnek. Úgyhogy én most egy ilyen nagyobbat csinálok. A nagyobbal arra kell figyelni, hogy ne álljon meg alatta a víz, tehát ilyen kis emelvényre fogom rárakni, hogy ne álljon meg alatta a víz. Oldó már van, és a spárgát azt hozzá gondoljuk. Szóval ez itt a marhafagyú, ezt direkt külön erre vettem, és mindjárt el is fogjuk készíteni. Itt van az egyik mag, ott van a másik mag, itt van az olaj, ami sima étolaj, ez most csak így provizórikus, és ezt azért hoztam ide, mert hogyha eszünk narancsot, akkor hogyha félbe vágjuk, és nem így cikkekre, és kiesszük belőle, akkor azt is tök jól meg lehet tölteni, és át kell szúrni, bele lehet rakni egyébként egy falgácskát, akkor arra rá tudnak pihenni, amíg közben esznek, vagy meg tudnak rajta állni. Szóval mindenféle ilyen természetes dolgot fel tudunk használni, de egyébként a WC papír gurigába is bele lehet tölteni, bele kell rakni a spárgát, és akkor szépen el is tud úgy készülni. Megdermed, és fel lehet akasztani. Ja, itt a spárga. Haha, tudtam, hogy ide készítettem. Az arány úgy néz ki, hogy pontosan ugyanannyi fagyút kell olvasztani úgy, hogy ne forjon, de felolvadjon, mint amennyi magot. Ez most 219, még rakok hozzá, vagy veszek el belőle. Szóval igazából az a lényeg, mivel nekem elég sok van, ezért mindegy, legyen 220. Szóval ugyanannyi, most ezt 220-nak veszem, ezt én szépen elkezdem felolvasztani, és ugyanennyi magot fogok hozzá rakni. Nagyon fontos, hogy ne forjon föl. Az elején nagyobb hőmérsékleten lehet, aztán utána pedig kisebben. Ugye én mondtam, hogy ezt a formát én erre használom, úgyhogy ezt mindjárt odarakom, hogy lássad, és abba is fogok rakni, csak hogy így látszódjon, hogy ezek a kis helyes formácskák, amiket itt az előbb már mutattam,
így ezek, meg ez is, így. Az a ketén itt így volt, és akkor így szépen kivettem belőle. Úgyhogy ezt most így szépen fel fogom olvasztani, és még ki fogjuk mérni a magokat. Nem túl izgalmas. 220, vegyesen fogok rakni belőle. Ha van otthon, el is lehet készíteni egyébként. Ezt a magrészt lehet főzni, meg lehet főzni rizst, a köles is nagyon-nagyon jó, nyersen és főve is, úgyhogy fontos, hogy ne legyen túl sok a mag se, mert nagyon fontos, hogy legyen elég sok a fagyú, a zsiradék körülötte. Úgyhogy én most csak 200 g-ot fogok belerakni, de igazából ugyanannyi mag és ugyanannyi zsiradék, az teljesen jó arány. Majd később fogunk bele olajat rakni azért, hogy ne legyen a hidegbe túl kemény, és hogy ne törjön annyira, hanem jól tudják, már olvad is, úgyhogy elég jó lesz ez nekünk. Le is veszem kisebbre. Miközben olvad, gondoltam elmondom, hogy egy milyen jó kis neten láttam, és kipróbáltam, és gondoltam elmondom, hogy ha ebbe a nagy hidegbe szükség lenne rá, lefagyott a kocsinknak az ablaka, mert ebbe a nem túl sok mínuszba, de ez a mínusz 2-5 fok azért egy viszonylag vastagabb jégréteget képezett az ablaküvegen, és láttam egy olyat, hogy ilyen cippes zacskóba bele kell tenni melegvizet, hát nem forró, de ami a csapból kijön, és szépen így az ablak üvegre így lecsúszkáltatni rajta. És ugye én már láttam több olyan videót, ahol ráöntik a vizet az ablakra, ugye nagyon nagy a hőmérséklet különbség, és akkor az ablak bereped, úgyhogy azért volt bennem egy kis tartás, hogy mi lesz, meg egy kis felületen kezdtem el, de ugye nem tűzforró a víz, és közte volt ez a műanyag is, úgyhogy ahogy csúszkáltattam le, gyönyörűen olvasztotta le róla a jeget, és pillanatok alatt nem kellett kapargatni, nem kellett semmit nem kellett csinálni, gyakorlatilag 2 perc alatt, ugye a mi autónknak nagyon nagy a szélvédője, mivel nekünk ilyen SUV, vagy mi a fenénk van, és tehát a Volvo XC60-asunk van, úgyhogy ugyan bár idős, de mégiscsak az van, és annak nagyon nagy az ablak felülete, és akkor azon ott csúszkáltattuk lefele. A férjem is segített, mert neki hosszabb a keze, és akkor oda be tudott nyúlni, és nem kellett kapargatni, meg az autóval legalább 10 percet spóroltunk vele, úgyhogy ez egy extra tipp és trükk, próbáljátok ki, nekem ma bejött. Na, közben elég jól állunk, de még mindig nem elég jól, tehát még kell egy kis idő, és ugye előkészítettem a magokat, bele fogom tenni majd az olajat, és amíg itt olvadozik, addig kitaláljuk azt, hogy mennyi, tehát hogyha ilyen formákba szeretnénk rakni, akkor le kell mérni, így duplájára, így. Hogyha felakasztjuk, akkor is legyen belógása, így. Ha fixen van ez, akkor sokkal egyszerűbb. És akkor így duplán kell így levágni, tehát dupla hosszút, körülbelül egy ilyen hosszút kell levágni ahhoz, hogyha azt szeretnénk, hogy legyen egy ilyen, na, hol mutassam, itt magam előtt, hogy egy ilyen hosszúságú legyen, értelemszerűen, és akkor azokat így most meg tudjuk csinálni, le tudjuk vagdosni, amíg ő itt olvadozik. Elolvad a gyönyörűségtől. Úgyhogy most én itt 2 fogok csinálni, mert ugye én mondtam, hogy ugye viszonylag több van, mert készítem őket, és akkor én most egy ilyen nagyobbat fogok csinálni, úgyhogy a példa kedvéért csinálunk 2. Őszinte leszek, ennek a fagyúnak egyáltalán nincsen számomra finom illata, de én ugye amúgy is. Na jó, szóval nem vagyok ezeknek a húsoknak, meg a állati eredetű dolgoknak a szagait nem nagyon szeretem, de ugye hát a madarak, úgyhogy felolvattunk rendesen, és le is veszem most már,
és ebbe fogom belekeverni a magot, úgyhogy lássátok. Lássátok, lássátok. Szóval nem fogok most itt énekelni, pláne nem karácsonyi dalocskát. Előveszek egy kanalat, és belefogom ebbe, ide, jaj, az olaj. Az olaj, az olaj, az olaj, az olaj. Egyébként ez a zsír is jó, minden jó, ami a szoba hőmérsékleten, ez liba zsír volt, és minden jó, ami a szoba hőmérsékleten folyékony. Úgyhogy én most ezt raktam bele, mert ez még jobbnak találom. Így elkevertük, felolvadt, de nem forrt föl. Belekeverjük a magocskákat. Így. Ne ess abba a hibába bele, hogy ugye itt bőven van még rajta folyadék. Én teletoltam maggal az elsőre, és akkor így nagyon repett, meg nagyon... nagyon rossz volt. Úgyhogy ezt ne csináld, amit még ne csináljál. Megtartottam példaképpen, és elővettem, mert egy hónapja, ha csináltam. Várjál. Valami a háttérbe zajongott. Szóval egy ilyen muffin forma, igen, ez így néz ki. Egy ilyen muffin formában raktam bele, mert elfelejtettem, ilyenkor mindig újra kell tanulni, amit nem csinálunk egész évben, akkor a hibákat ugye most legalább megvan, és meg tudom nézni. Nem raktam bele semmit, nem volt könnyű kiszedni, ezért az egészet újra kellett felolvasztanom, tehát azt ne kövesd el, amit én, ki kell bélelni ilyen fóliával, vagy valahogy segíteni kell, hogy kijöjjön. Különben törheted fel, olvasztatod újra fel, és ezt a hibát ne kövesd el. Azt se kövesd el, hogy túl sok magot teszel bele, mert nem szükséges. Érdemes beletenni, amikor folyékony, beletenni, előre meg kell kötni. Jó, ez hideg, erre rárakhatom. Érdemes összekötni, csomózni, avval már ne legyen bajlódás. Na, most kiderül, hogy nem tudok csomót kötni. Még ilyet. Úgyhogy ezt most itt megkötöttem, és amikor beleraktuk a keverékünket, akkor szépen belenyomkodjuk, és akkor így fel tudjuk. Én szeretek nem csak egyszer, hanem így duplán belerakni, hogy úgy stabilabban van benne. Ez még jobb, oké. Így, mások is ment bele. Na hát így lehet ám játszani. Kicsit sok ment bele. Így. Ezért néz így ki. Én most ide 2 fogok csak rakni. Ebből veszek ebből a fagyúból le. De azért maradjon rajta. És akkor a többit pedig ilyen krisztisen, praktikusan ebbe fogom rakni. Én nagyon szeretem a praktikus dolgokat, nagyon szívesen bíbelődöm vele, de nem túl bíbelődök. Na. Így. Mindjárt előveszek egy spatulát, mert pocsékolni sem szeretek. És ezeket a spatulákat imádom, mert akár zöld turmixról, akár bármiről, ami folyékony puding, vagy bármi, gyönyörűen ki lehet szedni, maradékmentesen, úgyhogy nézd meg, teljesen szuper, tök jó. Volt benne mag, nincs benne mag, akkor így bele nyomkodom, így mint egy 8-as, vagy végtelen jel, vagy végtelen ilyen. Akkor így rakom bele, stabilabb, biztosabb, kirakom a hidegbe, és körülbelül fél óra alatt megdermed, és akkor azt majd meg fogom mutatni. Ismételten. De ugye ilyenek lesznek ezekből, a másikból pedig ugyanilyen nagy.
Kriszti voltam az életfűszeres, ne felejts el feliratkozni, ha még eddig nem tetted meg, mert ugye rengetegen, hál' Istennek, rengetegen, egyre többen fel vagytok iratkozva a csatornának, arra, amit nagyon köszönök, és nagyon-nagyon-nagyon örülök neki, tényleg, és elég szépen visszajáróan nézitek, és én tökre örülnék neki, hogyha egyre többen, és többen, és többen, és többen feliratkoznátok, mert ugye ez az én pozitív visszajelzésem, és az algoritmus is nagyon szereti, és akkor mindenki örül. Ma már ezt nem lehet kikerülni. Úgyhogy elköszönök, Kriszti voltam az életfűszeres, puszi!